Hello, hello, sziasztok! Remélem, jól vagytok. Itt vagyok a nizzai reptéren, és megmondom, hogy hogy kell a buszokhoz jutni, amikor leszállunk a reptérre. Itt van ez a... Nem tudom, hogy látjátok-e ott fönt ez a busz. Oda van kiírva, hogy T1, T2. Az egy ingyenes busz, kék, mindjárt mutatom, és arra kell rászállni, és onnan lehet csak tovább menni. Mindjárt mutatom, jó? Na, szóval itt van ez a busz, ez a kék busz. Rá van írva, hogy megy a T1-esről a T2-esre, és rászállunk, itt van nyilván a földszinten. Szóval ez. Egy nő különben most kérdezte meg a sofőrt, hogy hogy lehet a buszokhoz jutni, és a sofőr mondta neki, hogy nem lehet erre a buszra szállni, vagyis nem kell, hanem oda megy egy másik helyre, és akkor onnan a 98-as buszra száll fel. Hát igen, azt is lehet, mondjuk a 98-as busz az drágább, mintha a normális buszra száll fel az ember, és ugyanoda visz, mint hogyha erre a buszra felszálltok, a 2-es termináltól az 1-es terminálig, és utána onnan tovább. Mindjárt mutatom tovább, jó? Szóval, még egyszer elmondom, hogy ez a busz, ez a kék busz, ez ingyen megy. Ingyen a terminál 1 és a terminál 2 között. A harmadik megálló a terminál 2-től a terminál 1-ig, ami egy olyan 5 perc lehet. És most innen fogunk gyalogolni. Hát most pont ilyen mindenféle izék vannak itt a reptéren, de oda kell kigyalogolni, oda valahova, arra messzire. Szóval itt vannak buszok, ezekre nem nagyon kell felszállni, ha csak nem mentek Marseille-be. A marseille-i busz az innen indul. A 98-as busz is, amelyik Nizzába, az is Nizzába megy, az is innen indul, de drágább, mint a normális busz, ahogy mondtam az előbb. A normális busz az 1,50 €, és hát kell, hogy legyen nálatok apró pénz, mert különben valamikor nem hagynak felszállni a buszra, ha nincs apró pénzetek. Úgyhogy arra vigyázzatok, jó? Mindjárt mutatom rögtön, hogy merre indulok. Szóval itt a terminál 1 felé indultam, és most arra fogunk menni, szóval így elmegyünk mellette, és tovább megyünk utána át az úton. Mindjárt mutatom azt is. Még valami, hogyha Marseille-be akartok jutni busszal, akkor itt mögöttem a terminál mellett lehet megvenni a buszjegyet Marseille-be. Az egyik buszt úgy hívják, hogy Le Fosséen, ami körülbelül 16 euró oda Marseille-be, és innen indul. Szóval innen megyünk, ott voltam az előbb, ott, ahol filmeztem, és megyünk így errefele. Most csinálják a sineket, mert itt lesz majd a villamos, itt fog menni a villamos. És akkor ott megyünk majd át, így arra fele. Mindjárt mutatom. Na, szóval ez úgy van, hogy az előbb ott voltam, ott. Itt van mögöttem a reptér, terminál 1, és így kell oda kisétálni. Itt már látni normálisan, hogy közlekednek a kocsik, és ott megy a busz is. Szóval itt fogok, itt megyek így föl. Szóval most már itt vagyok az út mellett, ott van a reptér. Ha Niccába akartok jutni, akkor ezen a felén kell maradni az útnak, és itt van a buszmegálló. Szóval tök közel van, mondom, a busz 1,50 €, ha így fizetitek, különben 1 €, hogyha ilyen 10-es jegyet vesztek, de azt hiszem, hogy a buszban most már nem lehet. Különben, ha mentek Cannes felé, akkor itt át kell menni, itt az átkelőn, nem tudom, hogy látjátok-e itt, és a túloldalon van egy kicsit arrébb a busz, amelyik Cannes felé megy. Szóval innen
mindegyik busz megy Nice felé. Abszolút mindegyik, oda megy. A túlsó oldalról Cannes-ba megy a 200-as, 200-as, Vence-ba meg Saint-Paul-de-Vence-ba megy a 400-as, Vence-ba megy meg Cagny-sur-Mer, mindegyik megy Cagny-sur-Merbe különben, Vence-ba megy a 96-os, nem, 94-es, bocs, 94-es, a 200-as, ezt már mondtam, és Grasse-ba megy az 500-as. Szóval, hogyha Antibba akartok menni például, akkor a Cannes buszra kell felszállni. És még egy valamit, amit elfelejtettem mondani, ami itt nagyon fontos, különben nem áll meg a busz, így integetni kell a busznak, hogy álljon meg, amikor elmegy mellettetek, különben egyszerűen nem áll meg. Szóval nagyon fontos, hogy integessetek a busznak, amikor látjátok, hogy jön az, amelyikre fel akartok szállni. Remélem, hogy ez a videó segített, így lehet legegyszerűbben és legolcsóbban, olcsóbban kijutni Nizzába is, meg Vence-ba, Saint-Paul-de-Vence, Antibes, Cannes. Nem sokára találkozunk egy új nyelvleckére. Remélem, hogy a szél miatt hallottátok, hogy miket mondtam. Sziasztok, nem sokára találkozunk.